Már a bevezetőben is felvillantottam ezt a csodaszép ábrát, amin végig fogunk menni a tanfolyam végére. Látható, hogy a pontokat 5 nagy csoportra bontottam. Ez az epizód az első csoportról, a Fidesz által kemény munkával lefektetett alapokról szól. Ez tulajdonképpen azzal a szervezetépítéssel kezdődik, amit a 2002-es vereség hatására elvégeztek, például a polgári körök megalapításával, és aminek a maradványait az aktív választóik bevonásával máig üzemeltetik. Hadd világítsam ezt meg egy történettel. 2018-ban, amikor kopogtatással gyűjtöttük az ajánlásokat, hétfő reggel 8 órától lehetett átvenni az ajánlóíveket, 9:30-kor, amikor bementünk egy nagy körfolyosós belvárosi házba, már jött szembe egy pofa, a kezében kitöltött ajánlóívekkel, és elmesélte, hogy ő a lépcsőház bizalmi, és már begyűjtött 9 ajánlást. Mire a fideszes jelölt felébredt, a lépcsőház bizalmik már összeszedtek neki kb. 1000 ajánlást, délben leadták, bejelentették, ő végzett. Mi 11-kor jöttünk ki a házból 10 ajánlással. De hiába szereztünk többet, ugyanabban a házban nekünk a teljes 2 hetes időszakra szükségünk volt, hogy begyűjtsük a jelöléshez szükséges 500-at. Mert hát mögöttünk nem volt ott a lépcsőház bizalmik rendszere. Azért mesélem ezt a történetet, hogy értsétek, mekkora a különbség egy mezei amatőr és a profi játékos között. És ha elhisszük, hogy a lépcsőház bizalmi bácsika még a polgári körök idejéből maradt aktivista, akkor azt kell mondani, hogy ez a szervezettség teljesen törvényes, sőt megsüvegelendő. Mondjuk volt valami hasonló szerveződése az MSZP-nek is, és ahogy látom, a Tisza is zárkózik fel a sok Tisza-szigettel, sőt, remélem, hogy előzni is fog a kanyarban. De a Fidesznél ezzel a szervezettel szorosan összefonódva létezik egy törvénytelen fideszes találmány is, az úgynevezett Kubatov lista, amit máig frissítenek és felhasználnak, hiába lenne tilos, még a saját törvényeik alapján is. Ez nem olyan, mint a Nyuszika halállistája, erről nem tudsz leiratkozni. A Kubatov listán ott vagy rajta te is, mindent tudnak rólad, tudják ki vagy, hol laksz, hova szavazol, a lépcsőház bizalmi nem csönget feleslegesen. A Kubatov lista egyrészt a mozgósítás motorja, másrészt meg, amikor csinálják a gerrymanderinget, lesz róla szó, ott a Kubatov listáról tudják, hogy pontosan hol kell elvágni a körzeteket ahhoz, hogy maximalizálják a mandátumaik számát. Mert azon a listán látszik, hogy mondjuk az 1-es lépcsőház velük van, a 2-es meg tele büdös lipsikkel. Szóval, amiket felsoroltam, Kubatov lista és a polgári körök rendszere, ez is szépen kitalált dolog volt, sok melót tettek bele, de a 2006-os választás megnyeréséhez nem volt elegendő. Viszont ezek a helyi szerveződések és az összödi beszéd sok településen elég erősnek bizonyultak, hogy behúzzanak sok önkormányzati pozíciót még 2006 végén az önkormányzati választáson. És amit ezzel a sok kis helyi pozícióval csináltak, hát az tuti nem a Kósa Lajos 2 agysejtjéből pattant ki, ahhoz egy simicska kellett. És itt kapaszkodjatok. A Fidesz a magyar történelem első időutazó pártjaként a mi jövőbeli pénzünkből szervezte meg azt a megoldást, amivel megnyerték a 2010-es választást. A fideszes önkormányzatok ugyanis adósságba verték magukat a szent cél érdekében, ezt az önfeláldozást pedig azzal honorálta a Fidesz, amikor kifizette az önkormányzati adósságokat. És én nem állítom, hogy csak emiatt voltak adósságaik az önkormányzatoknak, de azt igen, hogy a visszafizetés nem ment volna a magánnyugdíjpénztárak kirablása nélkül. Így tulajdonképpen az én korosztályom és a későbbi korosztályok jövőjét, nyugdíját áldozták be a hatalom megszerzéséért. Azok az emberek pedig, akik ekkor így hitelből hozták a Fidesznek az első kétharmados győzelmet, sokan azóta is hatalomban vannak, én csak kiskirályoknak hívom őket, és máig nagyon fontos a szerepük, ezért még elő fognak kerülni
a tanfolyamban. A teljes kép kedvéért annyit még hozzátennék, hogy szerintem mindez csak a sima többséghez lett volna elegendő, a kétharmadhoz, vagyis a teljhatalomhoz még pár tényező szerencsés együttállása kellett. Első a 2008-as gazdasági válság, ami durván rátörte az ajtót a magyar gazdaságra. És ez a szitu a jackpot volt a Fidesz számára. Mert a Fidesz stratégiája ellenzékben az volt, hogy minél rosszabb az országnak, nekik annál jobb, mármint az esélyük a következő választáson. Ezért ők konstruktív ellenzék helyett kerékkötők voltak. Mondjuk a Gyurcsány kormány annyira töketlen volt, hogy egy konstruktív ellenzékkel se csinált volna semmi értelmeset. És a Feri ezt el is mondta az összödi beszédben. És közben egyébként nem csináltunk semmit 4 évig. Semmit. Nem tudtok mondani olyan jelentős kormányzati intézkedést, amire büszkék lehetünk azon túl, hogy a szarból visszahoztuk a kormányzást a végére. Semmit. Ha el kell számolni az országnak, hogy mit csináltunk 4 év alatt, akkor mit mondunk? Szerintem ez volt a legbicskanyitogatóbb rész ebben az igazságbeszédben, nem a hazugságokról szóló. Maga az összödi beszéd pedig politikai atombomba volt a Fidesz kezében. Ezektől az extráktól függetlenül is el kell ismerni, hogy a Fidesz az alapokkal nagyon jó munkát végzett, és ezek szerény becslésem szerint azóta is fixen minden választáson hoznak nekik vagy 1,5 millió szavazatot. Vagyis mindmáig ez alapozza meg az erejüket. Minden más, amiről beszélni fogok, csak arra kell, hogy ezt a kört megtartsa, és további kétharmadokhoz szükséges kb. 1 millió szavazatot biztosítsa. Kerül, amibe kerül. És nagyon drága. Megjegyzem, hogy 22-ben a háború megint egyfajta jackpot nyeremény volt, azzal a plusz 0,5 millió szavazattal lett meg a 3 millió.